A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Világhírű labdarúgók a dobozok mélyéről előkerült filmkockákok. Grosics vigyelme London felé fordul ebben a szürke novemberi délutánon. 100 000 néző... Egy ember élete akkor értékes időskorában, ha van mire visszaemlékezni. És én most már abban a korban vagyok, hogy számomra nem a felnőtt kor, hanem a gyerekkor történései eseményei játszanak főszerepet. Nincs így a gondolkodásra, újabb pergőtűszerű roham, sztrácsok, fejjel! Grosics, gyönyörűen véd! Dorogon születtem, ott is laktunk. Édesapám a dorogi bányának volt egyik alkalmazottja, édesanyám háztartásbeli volt. Most én egy ilyen meglehetősen szigorú nevelésben részesültem. A Hármas utcában laktunk, Dorogon, pálya mellett. Az állomás ott volt közel hozzánk, és én egy szép napon elmentem megnézni, hogy mi történik a vasúttal, és egy olyan tehervonatra ugrottam fel, amely néhány másodperc múlva elindult, és édesanyám, ahogy elmesélte később, megérezte, hogy valami történik velem, és kirohant a vasúthoz, és látta, hogy megy a tehervonat, és én az egyik lépcsőn állok, és nem merek mit csinálni. És rám kiabált, hogy ugorj le. És én leugrottam. És a kerekek ilyen 15 centire zakatoltak el a fejem mellett. 14 és fél éves voltam. Édesapám szerette a futball. Dorogon másodosztály NB2-es csapat játszott. És engem is állandóan vitt ki vasárnap délután a mérkőzésekre. Ugye délelőtt szentmisére jártunk, délután a futballpályára. Engem különösképpen nem vonzott a labdarúgás. Ugyanis édesanyám már elmondta korábban, hogy úgy készüljek, hogy ő szeretné, ha én pap lennék. És annyiszor mondta, hogy lélekben el is fogadtam, én tényleg úgy éltem 14-15 éves koromig, hogy édesanyám kívánsága szent, és nekem azt kell csinálnom, amit ő szeretne. És egy vasárnap délelőtt az első csapat Komáromba, Ókomáromba ment játszani. És 9 óra, és még mindig nem indulnak. Aztán kiderült, hogy a csapat mindkét kapusa katona volt, és nem engedték el a szolgálati helyekről, és hát ugye arra emlékszem, hogy az edző ott idegesen sétált az autó mellett, gondolom, hát várta a két kapus közül akár csak az egyiket is, de nem jöttek. Én kijártam az edzésekre délután, mert az iskola, az általános iskola és a lakás között volt a labdarúgó pálya. Úgyhogy akartam se kerül, tudtam elkerülni. Minden áldott nap iskola után bementem, mert vagy az első csapatnak volt edzése, vagy az ifjúsági csapatnak. És akkor én oda beálltam a kapu mögé, és szedtem a labdát, ahogy ez gyerekkorban, ugye, szokásos. És ugye átsorogtam ott a figyelve, hogy na hát mikor indulnak, mert nekem meg 10 órára nagymisére kellett volna mennem. És szól az edző, hogy kisfiam, gyere ide. Na, megyek hozzá, és azt mondja nekem, de nagyon halkan, úgyhogy nem hallotta senki, azt mondja, te fogsz ma védeni. És nekem az összes vér kiment a bokámba.
És attól pillanattól kezdve nem emlékeztem. Sem arra, hogy hogy öltöztem fel, csak mesélték, hogy komikusan néztem ki, mert egy 14 és fél éves gyerekre egy 190 centis kapusnak a szerelése, hát az valami botrányos volt, mert a nadrág a bokán, míg a dressz még lejjebb ért. Na mindegy, én magam nem láttam, úgyhogy nem is foglalkoztam vele a kérdéssel. Elkezdődött a mérkőzés. Nem emlékszem, mint ahogy mondtam, semmire nem emlékszem a játékból. Vége volt a mérkőzésnek. Bementünk az öltözőbe, és az edző bácsi szólt, hogy gyere ide kisfiam, megsimogatta a fejemet, és azt mondta, hogy hát belőled még lehet, hogy lesz kapus. Láttam, hogy édesapám kint áll a kertajtóba. És akkor olyan, nem tudom elmesélni, hogy mit éltem át, mert tudtam, hogy nagy baj lesz. És mentem oda, és ilyen tisztes távolságban 5 méterre megálltam karnyújtáson kívüli. És rám néz édesapám, és azt mondja, hogy hol voltál kisfiam, de nagyon barátságos hangon, úgyhogy akkor ugye kicsit megnyugodtam, hogy hát ebből nem lesz semmi balhé. És mondom neki, hogy Komáromba, és megyek hozzá közelebb. Hát kaptam egy akkora pofont, ha most eszembe jut, hogy mekkora pofon volt, csörög a fülem, esküszöm. És hát elsírtam magam, persze, hát gyerekként. És még megkérdezte szerencsétlenségemre, hogy mit csináltam Komáromba. És a nagy büszkén rávágtam, hogy játszottam a csapatban. Te játszol? Milyen csapatban játszottál? Hát mondtam, az első csapatban. Még hazudsz is, kisfiam, és kaptam még egy hatalmas nagy pofont. Na, így kezdődött az én kapcsolatom a labdarúgással. Már 1946 tavaszán tartalékként oda kerültem a válogatott csapathoz, még dorogi játékosként, és akkor kezdett bennem mocorogni, hogy mi lehet ennek a folytatása. Fel nem merült bennem, hogy én valaha a magyar válogatott csapat kapusa leszek. Úgyhogy amikor felkerültem Pestre a Mateuszhoz, és bekerültem 47. augusztus 20-án a válogatott csapatba, a Fradi pályán játszottunk az albánok ellen, vagy a bolgárok ellen, már nem, mert 2 meccs volt, az egyiken védtem. Akkor úgy eszembe jutott, hogy hát tulajdonképpen az, hogy én a válogatott csapatba bekerülök, ez egy óriási megtiszteltetés. És nekem ezért bizonyítanom kell minden nap. Grosics augusztus 1-én végleg a Mateusz játékosa lesz. A versenyfutás Grosicsért kedden este véget ért. Az írásbeli megállapodást a Mateusz benyújtotta az MLS-be. A kapitány kérése Zakariás, Zsolnai, Fürjes, Grosics és Deák már is készüljön. Tovább fiatalít a szövetségi kapitány. Grosics a kapus, Zakariás a balfedezet és Hegedűs a balszélső az albánok ellen. Én nem nagyon szoktam az életemben mérkőzésekkel dicsekedni, de Bukarestben olyan teljesítményt sikerült nyújtanom, amire a román lapok másnap azt írták, hogy ilyen kapus teljesítményt Bukarestben még nem láttak. Két nagyszerű mérkőzése volt Jussinak egyébként.
az kezdetén. Az egyik Bukarestben, a másik is Bukarestben. Érdekes módon a románok ellen két ragyogó meccset játszott, 3-0 és 5-1-re nyertünk. Most sportul populár, ez volt az ottani nemzeti sport, el volt ragadtatva. Címoldalon, ami fantasztikus teljesítmény volt egy 21-22 éves fiatalembertől. Nem a román csatárok hibájául lehet felróni, hogy nem tudták értékesíteni a helyzeteket, hanem a ragyogóan védő Grosicsnak. Akik azt állítják, hogy a sportban nincs szükség önfeláldozásra, azokat meggyőzi Grosics példája. 10 év óta nem láttunk ilyen kapust. A két csapat között a fő különbség az volt, hogy a magyar csapat kapujában Grosics állott. A két szövetségi kapitány leosztályozta a két csapat játékosainak a teljesítményét. És a magyar csapatból mindenki 4-est, 5-öst kapott, ez volt a maximum, az 5-ös. Én, nekem a Sebes odabigyeztetett egy 3-ast. Most a másik oszlopban volt a román szövetségi kapitánynak az osztályozása, én kaptam egy 5-öst, és akkor a többiek 4-est, 3-ast. És úgy felkaptam a vizet, és tettem egy hangos megjegyzést, amire a velem szembeülő játékos elkezdett integetni. Na most én úgy értettem ezt az integetést, hogy mondja, hogy na mondjad még csak, mondjad, holott ő azért integetett, mert mögöttem ült a Sebes Gusztáv. Úgyhogy, hogy én 1954 őszétől 1956 őszéig, tehát közel 2 esztendeig a közelében nem kerültem a válogatott csapatnak, hát azt csak neki köszönhetem. Mert ahogy leváltották, és a Marci bácsi lett a szövetségi kapitány, rögtön bekerültem a válogatottba. Addig, ezt csak zárójelbe jegyzem meg, mert nem is kellene ebben foglalkoznom tulajdonképpen. Az alatt a közel 2 év alatt 7 kapus védett a válogatóban. Márciusában szólt, nem emlékszem már rá pontosan, hogy ki szólt, de szóltak, hogy van egy diszidálni szándékozó társaság, akik kapust keresnek, mert hogy kint nyugaton egy ilyen menekült csapatként lehetőség van különböző mérkőzéseket lejátszani Európában, Afrikában, mit tudom én, még milyen földrészeken. Na, a lényeg az, hogy indulás előtti napon megbukott a társaság, mert az egyik játékos mennyasszonya az akkor már létező AVH-ban bejelentette, hogy van egy 18 fős labdarúgó csapat, akik diszidálni akarnak, és elmondta, hogy milyen módon a város 5 pontján találkoztunk volna személykocsikkal, 3-4 játékost vittek volna egy-egy kocsival Jugoszlávia felé. Nekem senki az égvilágon nem szólt, úgyhogy én másnap este 7 órakor ott voltam a Pipa utca és akkor Tolbokhin körút sarkán. És vártam, hogy mi történik. És ez a két férfi jött oda hozzám, nem hozzám, hanem úgy csináltak, mintha el akartak volna menni mellettem, és ugye ránszer kezembe volt egy táska, és jó estét rám köszöntek. És még olyan büszkén fogadtam a köszönésüket. Jaj, hát ezek megismernek késő este, akkor ez már jelenthet valamit. Persze azt jelentette, hogy kérdezték, hogy hova megyek.
És akkor azt nem mondhattam, hogy várok egy kocsit, amivel diszidálni akarunk, hanem azt mondtam, hogy várom a barátomat, aki megígérte, hogy megy Esztergomba, és engem elvisz dorogan a szüleimhez látogatóba. Rám néz ez a két pasas, de olyan, tudod, olyan kigyúrt pasik voltak, és azt mondja az egyik, hogy tudja mit, Gyula, ne várja a barátját, biztos elkésik, vagy nem akar menni, mi elviszük, úgyis arra megyünk. És beültettek a jeepbe. Azt hiszem, nem fogom tudni életében elmesélni, hogy mit éreztem, amikor észrevettem, hogy tulajdonképpen hol vagyok. Mert az emberbe belevág egy tized másodperc alatt az a tudat, hogy itt valami nem úgy történik, mint ahogy én azt elterveztem. Hát először udvariasan, tisztességtudóan beszélgettek velem egész a gépkocsi bejáróig. Mikor beértünk az udvarra, attól a pintaltól kezdve életveszélyesen fenyegettek, de minden szavuk ordinári ocsmány volt. Minden voltam, csak tisztességes ember nem. Elkezdtek faggatni, de nagyon durva stílusban, hogy kik voltak a társaság tagjai, hol akartak találkozni, hova akartak menni, szóval egy csomó. És én meg azt mondtam, hogy én semmiről nem tudok, mert én nem akartam. Hát tagadtam mindent. Ez tartott, 7 órakor kerültem oda, körülbelül 9 órakor odaállítottak a falhoz, szemben így a fallal, és felkapcsoltak 2 reflektort. De megígérték előtte, hogy ha megmozdulok, akkor olyan verést kapok, hogy nem fogok észhez térni. És tudod, a falnál így, ilyen távolságra, amikor bekapcsolták a 2 reflektort, ez ilyen, hogy milyen csillámporos fal volt, be volt szórva, úgyhogy millió csillagot láttam, ha nyitva volt a szemem. De behuntam a szemem, mert annyira bántotta a fény, és akkor éreztem, hogy elkezdek dülöngélni. Akkor meg attól féltem, hogy kapom a verést. Alá akartak velem iratni egy papírt, hogy megbízások alapján ilyen meg olyan feladatokat vállalok és végzek el. Hát én meg így néztem a papírt, így oda toltam a százados elé, mondtam, hogy én ilyet nem írok alá. És ledöbbent, ugye, mert hát nyilván ott ilyen szituációkban nem mondták az emberek, hogy nem írom alá. Igaz, hogy hozzám nem nyúltak, tehát engem nem vertek meg, ami el tudom képzelni, hogy egy óriási verés után már nem probléma, hogy egy ilyen cédulát valaki aláírjon. Volt egy olyan elszántság bennem, hogy akkor behoztak, történjen, aminek történnie kell. Engem nem fognak megtörni. De hogy nem is lehetett, mert van egy reflex az emberben, amikor vészhelyzetben nem szabad a valóságot elmondani, és akkor folyékonyan kell hazudni.
Szóval egy történetet úgy kell kitalálni, hogy mikor eljut az agyamig a gondolat, akkor már beszélni kell róla. Úgyhogy bennem megmaradt minden azzal a nappal kapcsolatosan, mint ahogy később 55-ben már nem itt volt az ABH, hanem a Jászai Mari téren, a mostani Fehérházban. És hát az 15 hónapig tartott, mert minden hétfőn bevittek, és délbe, és késő estig faggattak, hallgattak ki, fenyegettek. Van egy kritikus pontja ennek az élet részletnek, hogy az ember mikor adja fel. Mert az a teljes csőd, ha feladja lelkileg. De hála Isten, szerencsére nálam ez nem következett be, pedig voltam olyan helyzetben, hogy majdnem feladtam. Tudod, hogy mondjam, nem, elfelejteni nem lehet. Megbocsátani, igen. De felejteni, azt nem. Soha nem hozta haza, soha nem mesélt otthon. Én a 2004-ben tudtam meg, hogy miket élt át. Ő addig nem mesélt, nem beszélt. Sem arról, de nem beszélt egyébként a sport életéről sem. Mi gyakorlatilag nem tudtunk semmit arról, hogy ő milyen életet élt 50-es, 60-as, 70-es, 80-as években. Tehát mi egy üvegbúra alatt éltünk. Azt láttam, hogy gondjai vannak és problémái, de panaszkodni soha nem panaszkodott. Nem nagyon beszéltem én családi körben ezekről a dolgokról. Jószerivel egészen 1990-ig én a családnak azokról a hónapokról, évekről semmit nem mondtam. Hát nem mondhattam, mert féltem attól, hogy a két lányom bemegy az iskolába, és elkezdi mesélni, hogy a papája mit mondott. Szóval veszélyes helyzet volt. Egy ember tudott arról, hogy engem az ABH lekapcsolt, ő pedig a Mikon Mihály, a Mateusz akkori elnöke volt, a Miska bácsi, akinek én nagyon sokat köszönhetek, mert jó barátságban volt a Ríz Istvánnal, aki akkor az igazságügyi miniszter volt, és annak a közbenjárására engedtek ki másnap este, és úgy folytatódott, hogy 10 nappal később két AVH-s tiszt és a Sebes Gusztáv jöttek be a Mateusz székházába, és ott közölték, hogy egy olyan döntés született, hogy én nem mehetek külföldre, bevonják az útlevelemet, a válogatottban nem szerepelhetek egy évig, és nagyon vigyázzak a magatartásomra, mert könnyen más befejezése lehet ennek a témának. Rá egy hétre bevonultattak katonának. A határvadász ezredhez kerültem közlegénynek. Aztán eltelt néhány hét, és egyszer behívattak a parancsnokhoz. És ott ült két, egy százados, meg egy, azt hiszem, őrnagy. Beléptem, ugye hát a katonásan kell jelentkezni, mert ott nem lehetett viccelni, leültettek,
És a százados elővett két papírt a zsebéből, és letette oda az asztalra. Az egyik egy vezénylőlap volt, lentibe, a határ mellé. A másik pedig egy katonai parancs, amiben közlik, hogy a kérésemre átigazolnak a budapesti honvédhoz, de előtte részt kell vegyek egy 90 napos tisztképző tanfolyamon, ahol már nem egyedül voltam, hát ott már akkor a honvédban játszó Kocsis Sanyi meg, akik úgy kerültek oda. És megkérdezték, hogy melyiket választom. És mondtam, hogy hát én ezt már gyerekkoromban a honvédhoz szerettem volna kerülni, még nem is volt honvéd. És elvettem azt a lapot, amin a vezénylés volt, hogy a központi tisztiház állományába kerülünk. A lövést azonban Grosics remekül védi. Lövészeti beadásokban elfut a kapu előtt, és Grosics, a honvéd kapuvédője, öleli magához a napot. Rizzel lövészeti, a szív elvetődéssel védi Grosics, a honvéd kapuvédője. Most jön át a másik oldalra a rapid csapat, és most is Grosics gyönyörű elvetődéssel véd egy távolülövés. Kidobja a labdát, a honvéd csapat a vezető gólja. De hát először is óriási megtiszteltetésnek éreztem, hogy engem szemeltek ki, néztek ki a budapesti honvéd csapatába kapusnak, mert az ugye vitán felül Puskás, Bozsik, Kocsis Sanyi, Cibor Zoli, szóval olyan világklasszisok játszol, amely csapatban egy kapusnak a feladata az, hogy mondjam, teljesen más, mert a honvédban meg voltam rá győződve, hogy kapok egy gólt, na bum. És akkor az öcsi így csinált, ugye, és rákiabáltam, hogy nem utogass, hanem rúgjál gólt, mert arra az övisség. És ez általában így volt. Hát voltak kivételes mérkőzések is. De a Dorogban, a Mateuszban, a Tatabátyában, ott egy kapott gól eldönthette a mérkőzés sorsát. Szóval ott nem volt véletlen, hogy Tatabányán minden évben a legkevesebb gólt kaptuk, mert a kapus felelőssége megsokszorozódik. Tudod, amikor az öltözőben felvettem a fekete dresszet rajta a magyar címerrel, akkor számomra a világ, meg ahol vagyunk, meg a szerelés egészen mást jelentett, mint amikor bajnoki mérkőzéseken a budapesti honvédban játszottunk vasárnaponként. Most már biztos a győzelem, miénk az egyik legnagyobb diadal.
labdarúgó csapatunk olimpiai bajnok. Puskás, a magyar csapat kapitánya végtelenül boldogan áll fel a győzelmi emelvényre, itthon milliók örvendeznek. Labdarúgóink is teljesítették hazájuk, dolgozó népünk iránti kötelességüket, és világra szóló nagy sikert értek el. A magyar labdarúgó válogatottat épp úgy, mint a Helsinki olimpia csapat minden tagját, győzteseket és helyezetteket, vagy éppen a helyezetleneket, egyönteti lelkesedéshez 10 vagy 15 vagy 100 vagy 150 vagy 200 ember, én nem tudom megítélni. De azt tudom, hogy az egész körút tele volt emberekkel, akik határtalan szeretettel és lelkesedéssel fogadták. Különvonat este 6 órakor fut be a nyugati pályaudvarra. Én Helsinkiben az olimpián döbbentem rá arra, hogy mit jelent a számunkra a piros-fehér-zöld zászló. Meg az otthon a rádió mellett ülő milliók, hogy nagyon hamar tudatosodott bennem, én most csak hadd beszéljek az én saját érzelmeimről, hogy mi nem 11-en vagyunk a pályán, és játszunk tétmérkőzéseket, hanem 15 milliónyian. Mert nem azt mondták az emberek idehaza meg a világban, hogy nyert a csapat, hanem azt mondták, hogy győztünk. És annak volt óriási jelentősége, hogy egy nemzet, főleg ha az akkori társadalmi, politikai, gazdasági helyzetet veszett figyelembe, amikor egy ország a legkegyetlenebb elnyomás alatt nyögte és élte át az életét, akkor volt, mindig jöttek a vasárnapok, amikor ki lehetett menni a lelátóra, vagy leülni a rádió mellé, és azt kiabálni, hajrá, magyarok! Tizenvalahány éves koromban tudtam, hogy a labdarúgásban egy szép feladat van, gólt rúgni. Na most a gólt kapni az éppen az ellenkező annak, úgyhogy én hát annak örültem, hogyha a csapat tagjai közül gólokat rúgtak, de szerettem volna elsüllyedni minden egyes gólnál. Én 86-szor voltam válogatott, és 87 gólt kaptam ezeken a mérkőzéseken, tehát durván egy volt meccsenként, de én 87-szer, vagy ahány gólt kapva, annyiszor szerettem volna elsüllyedni a talajba, de nem nyílt meg soha a föld előttem. November 25-e minden korábbi mérkőzéshez viszonyítva egy óriási jelentőségű mérkőzés volt. Nem is játszottunk addig olyan jelentős találkozót, mint az angol-magyar mérkőzés Londonban. A 6-3 beírta a labdarúgás történetébe ezzel az eredménnyel a magyar labdarúgás nevét. A 6-3 nem csak egyszerűen egy válogatott mérkőzés volt a sok közül, a 7-1-jel együtt a visszavágóval,
hanem a legnagyobb siker a magyar futball történetében azért, mert nem mi, hanem az angolok, a News Chronicle, meg a többi angol lap egyöntetően az évszázad mérkőzésének jegyezte fel a londoni találkozót. Hogy az a csapat, amelyik Londonban megnyeri ezt a válogatott találkozót, az a világ legjobb csapata. Na most azt én nem merném határozottan kijelenteni, hogy az angolok arra gondoltak, hogy mi nyerünk Londonban, és mi vagyunk a világ legjobbjai. A nagy mérkőzés előtt válogatott csapatunk megtekintette az angol futballoroszlán híres barlangját, a több mint 100 000 nézőt befogadó Wembley stadion. Puskás öcsinek valami nem tetszik. Se baj, inkább mérkőzés előtt legyen bosszú, semmint utána. Még az öltözőben voltunk, az öcsi átment az angol csapat öltözőjéhez, és belesett az ajtón, és visszajött, és azt mondta, gyerekek, ezek legalább annyira idegesek, mint mi vagyunk. Táviratok ezrei buzdítják győzelemre válogatottjainkat. 3:10, még néhány másodperc, és a Magyar Rádió átkapcsol Londonra. Az egész ország feszült figyelme várja a pillanatot. És most átadjuk a szót Szepesi Györgynek. Az egész világ sportközvéleményének figyelme London felé fordul ezen a szürke novemberi délutánon. 100 000 néző hangja zúg, amikor kijön a Wembley stadion zöld gyepszőnyegére a magyar és az angol válogatott. És szerintem a mérkőzést az első percben a Hidegkuti Nandi által rúga gyönyörű gól el is döntött a találkozót. Tehát arról nem beszél, hogy rá egy 2-3 percre rúgott egy teljesen szabályos gólt, és a játékvezető nem adta meg. Buda ilyet csel csinál, aztán Kocsisnak adja, Kocsist azonban elválasztják a labdától, szerencsére ott van Bozsik, Zakariás, majd újra Bozsik a labda útja, aztán Hidegkuti, Hidegkuti, egy csel csinál, most lő egy pillanatban, gól! Óriási, 1-0-ra vezetünk, Hidegkuti 16 méteres lövése, a jobb felső sarokba száll, hallgatói, 1-0 az eredmény Magyarország csapata javára. A télon, lő, azonban Grosz is remekül húzza le, a bal felső sarokba támadás terelik, az angolok Puskás jelesik, négyen állnak mellette, mégis Hidegkuti a labda, Hidegkuti lő, gól! Tirol bevágja a középre, ragyogó fejes, Grosic azonban gyönyörű Robinson árdal véd. Puskás jelabda, Puskás fölemeli, Hidegkuti lő, gól! Benn van a hatodik! Magyarország válogatottja, az olimpiai bajnokcsapat a labdarúgás történetében először győzte le a Szigetország területén, Angliát. Európában gyors vonattal jöttünk végig Budapestig, és olyan helyeken is megállt a vonat, ahol soha nem állt meg még az express. Végig Európán szinte hihetetlen volt, hogy Európában azt mondták, hogy megvertük, Európa legyőzte az angol válogatottat. És akkor milyen lehetett a hazai fogadtatás? És újra itthon. Nehéz ezt így elmondani. Tudod, még ennyi évtized távlatából is. Sorra szállnak le a felejthetetlen győzelem hősei. Rosic Gyula. Ha éjszaka felébredek, akkor eszembe jut annak a csapatnak a diadalmenete Európában. Én láttam egy angol filmet, most már évtizedekkel ezelőtt, a Távfutó magányossága, talán hallottad. És a kapuban mindig ez jutott az eszembe, hogy a kapus 20 játékos között milyen magányos tud lenni.
Mert egyedül van, hát ki segít, a háló? Hát a háló segít, akkor megette fene már régen rossz. De a mezőnyben a játékosok tudják egymást segíteni. A kapuban ilyen nincsen. Előre, aztán lő! A lövést azonban Grosics ragyogó, bravúros rávetődéssel csípi, szerzi meg! Grosics védései tetszenek a közönségre. De nem csak Londonban, hanem Budapesten... Nagyon sok emlékezetes mérkőzést játszottunk. És a magyar csapat győzelmei világsikert arattak. Számomra az én saját pályafutásom, amely bizonyos mértékig egybefort az aranycsapat időszakával, mégsem teljes érték. Mert az a vereség, amit Bernben elszenvedtünk, az befolyásolja minden mást, ami a labdarúgó pályán történt velem. Hát nehéz ezt megfogalmazni. Mi 4,5 év után, teljesen váratlanul, a magyarság döbbenetére elvesztettük azt a mérkőzést, amely a legfontosabb lett volna számunkra, a világbajnoki döntő. Ha behunyom a szemem, akkor milliméterre el tudom mondani, hogy hogy esett a harmadik gól. És mit csinálta Rána a labdával, és mit csináltam én? Látod, Cucu, szereltek, mennyi helyzet! Aj, befejelik a labdát, rán lő! 16-osnál elhúzza, most lő! Gól! Most mit csinál? A második német gól előtt teljesen egyértelműen látszik, hogyha valaki megnézi a képernyőt, a filmet, hogy Schäfer lerántja a magasba emelkedő Grosicsot, mielőtt elérni a labdát, és pedig vállon ragadja, úgy húzza le. Ezt szabadrúgásként kellett volna megítélni a bírónak a magyar csapat javára, és ha már nem tette meg itt azt a lépést, azt a fütszó, nem, az a fütszó nem hangzott, amire vártunk, akkor a harmadik gólt, Puskás gólját meg kellett volna adnia, mert én a magam részéről megítélésem szerint, és erre esküszöm, szabályos gól volt, amit Puskás lőtt. 3-3, és mindjárt megfordult volna a világbajnoki döntőkébe. Nem tudom, szóval. Ha az életem úgy alakulna, ahogy nem alakulhat egyébként, hogy azt a mérkőzést újra lehetne játszani, azt az egyet, biztos, hogy más lenne az eredmény. Tulajdonképpen én mindig éreztem belül valamit, valami olyat, hogy a fejem fölött van a Damoklesz kardja. És akármelyik pillanatban valaki ollóval elnyesi a madzagot, és végem van. A Honvéddal a Vasas ellen játszott a csapat a Népligeti pályán. És szerelésben voltunk, és mentünk ki bemelegíteni. És én utoljára maradtam, és a Kalmár Jenő bácsi állt ott az ajtóba, és megfogta a karomat, amikor el akartam menni, és azt mondja, hogy Gyula, maga ne menjen, öltözzön vissza, nem játszhat. És ránézek a Jenő bácsi, és mondom neki, hogy Jenő bácsi viccel. Hát menni kell bemelegíteni. Azt mondja, nem, maga nem mehet. Öltözzön át. Mondom, de miért? Hát nem, ki mondta, hogy én nem? Azt mondja, Gusti bácsi. De most ő kiment ugye a pályára a játékosok után, én bementem az öltözőbe,
És egy olyan sírógörcsöt kaptam, szégyen ide, szégyen oda, amit én soha az életemben nem fogok elfelejteni. Nem vehetek részt sem az edzéseken, nem látogathatom a mérkőzéseket, és természetesen nem játszhatok. Na most tudod, ez a bejelentés, ezt számomra, hát valószínűleg mindenki számára az én helyemben, csak annyit jelentett, hogy végrehajtották a halálos ítélet. Azzal vádoltak, hogy a külföldi útjaimat kémkedésre, hazaárulásra használom fel, nem beszélve a csempészésekről, ami még csak súlyosbítja a helyzetemet. És egyszer Farkas Mihály a New York kávéház alsó szintjén összehívott bennünket, és ott közölte, hogy Magyarország, tehát az állam nem tud minket megfizetni. Hát nem ilyen durván mondta, de az értelme ez volt. Mert erre nincs lehetőség, de maguknak van egy lehetőségük. Olyan árucikkeket hozhatnak be a határon, amelyeket itt könnyen lehet értékesíteni, és ez jelentse az önök anyagi kielégítését. Ezt a Farkas Mihály mondta, aki az ország második embere volt. Az első ilyen fekete ügyletem az Országos Filharmónia elnöke hivatott be magát, megkértek, hogy menjek be. És én kíváncsi voltam, hogy mit akar, fel akarnak léptetni, mit tudom én. Hát tanultam hegedülni, még akkor nem is felejtettem olyan sokat. És rákérdezek, hogy miről van szó, szóval mi ez? Hát, hogy a filharmónia ugye látja el az országot különböző hangszerek alkatrészeivel. És hát most nagyon sürgősen tudja, hogy megyünk Párizsba. Sürgősen szükség lenne a cégnek klarinét nádra. Mert elfogyott, és nincs. És gondoltam, hogy mit tudom, egy tucat vagy két tucat klarinét nádra van szüksége a cégnek, és kérdezem, hogy mennyi kellene. Hát azt mondja, egyelőre 20 000 darab. Csempészés, meg valutázás, meg ami igaz, hát nem csináltam abból, soha ma sem csinálok belőle titkot. Mi abból éltünk, amit a külföldi útjainkról hoztunk haza, és könnyen értékesíteni lehetett Magyarországon. A Markó utcába is elvittek, többek között egy kémtárgyalásra, ahol nem tanúként, mert több voltam, mint tanú, hanem terheltként ültettek le külön a tárgyaló teremben, és szembesítettek tizenvalahány emberrel, akik között döntően külföldiek voltak. És hát a kérdésre, hogy ismeri, ugye a legtöbb vádlott azt mondta, hogy igen. És akkor rácsaptak, hogy honnan, mikor. És amit elmondták, hogy meccsen láttak, vagy szóval a labdarúgással, de úgy civilben én nem ismertem egyiket se. Az az igazság, fogalmam nem volt, hogy kik ezek az emberek, hanem ezt végigcsinálni. Szembeállni tizenvalahány
zömében külföldi állampolgárral, és arra gondolni, hogy melyik van beépítve. Melyik fogja azt mondani, hogy igen, ekkor itt és itt, és ezt meg ezt. Tehát hiába tagadok, meg hiába mondom, hogy ez nem igaz, az ő vallomása a döntő. Hát ez teljesen egyértelmű. Borzalmas érzés. Szörnyű, elmondani nem tudom, szóval a legtöbb alkalommal mindenre elszánt voltam, és igyekeztem titkolni a félelmemet. De ez a tárgyalás, ez olyan volt, hogy azt hittem, hogy elájulok a félelemtől. Borzasztó volt. 50 ezer néző tapsol, amikor a két csapat kifut a pályára, és a két csapatkapitány virágcsokrot cserél. A Honvéd csapata kezdi a játékot. Kocsis kordallal játszik? Hát ugye én a Honvéd igazolt játékosa voltam. Még 1955. december 30-áig. Amikor is, hát az OTS elnöke Jól bácsi behivatott december 21-én, és hivatalosan közölte, hogy január 1-től Tatabányán fogok játszani. Engem nem úgy meglepett, meg is döbbentett, mert arra nem számítottam, hogy engem vidékre száműznek. Nem tudok olyan fenkölt dolgokban beszélni, ami jellemezné az én jelenlétemet Tatabányán. Hihetetlen volt az a szeretet, ami körülvett. És hogy csak egy példa, hogy mentem az utcán, és megszólítottak idegen emberek, hogy ugyan már Gyula jöjjön, ígyunk meg egy fröccsöt. És mondtam, hogy én nem iszom bort. Hogy nem iszik? Hát velem nem. Mondom, nem. De hát valamit iszik. Mondtam, igen, egy kávét. De így lett aztán, így terjedt el Tatabányán, hogy engem meg lehet hívni napközben, de nem a kocsmában, hanem a presszúba egy kávéra. Ja, olyan napi 15 kávét ittam meg, amit nem tudtam már kivédeni. október 1 elején játszottunk Moszkvában, és a magyar-szovjet mérkőzéseknek mindig volt egy ilyen különös pikantériája, hogy Isten őriz, hogy kikapjunk, mert a jó Isten nem mossa le rólunk, hogy lefeküdtünk, hogy bunda mérkőzést játszottunk. Egy nagyon jó szovjet csapattal lejátszottunk 56. október elején Moszkvában, amit én elképzelni nem tudtam volna, 1-0-ra nyertünk. Én akkor korábban, 2-3 héttel előtte kerültem vissza a válogatottba 2 év után, amikor a Bukovi Marci bácsi lett a szövetségi kapitány, és ő visszavitt a csapatba. És már jönnek is a játékosok. Elől a két csapatkapitány, Puskás és Nettó, majd a többi világhírű labdarúgó. Vajon mi lesz most a magyar-szovjet mérkőzés? A Marci bácsinak volt egy szokás, hogy 10 perccel a befejezés előtt lement az öltözőbe. Az utolsó percben a szovjet csapat rúgott egy lesgólt, amit természetesen a játékvezető nem adott meg, de a közönség az felhördült, és óriási kiabálás volt a pályán. Ível, ott azonban a középütt két szovjet játékos áll lesen. Figyeljék meg, mind a ketten lesen vannak, így tehát hiába lövi a labdát a hálóba. A gól érvénytelen. A játékvezető határozottan így. Megyünk be az öltözőbe, Marci bácsi ott áll az ajtóba, mindenkivel kezet fog, és mondja, hogy nem baj, fiúk, Moszkvában még ez a döntetlen is nagyon szép eredmény. És akkor valaki megszólalt, hogy de Marci bácsi, hát nyertünk 1-0-ra
azt mondja, na látják, hát ez annál szebb. Csapatunk kiváló harci szellemben, jó játékkal megérdemelten nyert 1-0-ra, s most 11 magyar összeborul a nagy győzelem örömére. Na most ennek a sorozatnak a befejezéseként játszottunk volna Budapesten a svédek ellen. Lementünk hétfőn délután, és kedden valaki mondta, hogy a délelőtti edzés után üljünk le a rádióhoz, és hallgassuk, mert valami történik. És akkor már végighallgattuk az eseményeket, ugye, hogy először engedélyezte a belügyminiszter a felvonulást, aztán megtiltotta, aztán végül is mégiscsak engedélyezte, és hát Budapesten 100 000-ek vonultak fel az utcán, ami az esti órákban már fegyveres összecsapásokba torkollott, és akkor sejteni lehetett, hogy Magyarországon nagy dolgok történnek. Hazamentem, és a Serleg utcában laktunk, és a körtéren kialakult egy diák csoport, akik valahonnan fegyvereket szereztek, és a Serleg utcán akartak fölmenni a Gellért hegyre november 3-án. Mondtam ennek a társaságnak, hogy hova viszik a fegyvereket. Hát az egy életveszélyes dolog volt, nem? Hogy a Gellért hegy aljáról elsétálnak fegyverekkel a körtérre. Hát ott valaki megfigyelte őket, abból életveszélyes helyzet alakulhatott volna. És mondtam nekik, hogy hozzák be a fegyvereket hozzánk, letesszük a pincébe. Volt ilyen kétszintes pince a ház alatt. De hát ott géppuska, géppisztoly, ilyen páncéltörő rakéta, vagy mi az Isten nyila volt, nem tudom. Rengeteg fegyver volt náluk, puskák, pisztolyok, és behordták a pincébe. Most mit tesz Isten, ugye, vasárnap hajnalban, november 4-én, 4 órakor arra ébredtem fel, hogy óriási lövöldözés van, és eszembe jutott, hogy te jó Isten, mi lesz ebből a rengeteg fegyverrel, ami lent van a pincébe. Hogy fogom én ezt eltüntetni? Mert hát azért életveszélyes dolog, mint ahogy később be is bizonyosodott, hogy nagyon sok embert fegyvertartás miatt halálra ítéltek és felakasztottak. Eltelt 3 nap, szerdán délelőtt megjelenik a ház előtt egy furgonos kocsi. Kiszáll belőle egy civil, becsönget hozzánk, bejön, és közli, hogy jöttek a fegyverekért. Képzelte, vadidegen emberek. Most a fejemből kifutott a vér, hát, mert hogy egy ilyen fegyverarzenál, ami ott a lakásban, a pincében volt, ez nem egyszer, hanem 10-szeres kötél általi halált jelenthetett volna. És ismerős volt nekem a parancsnokuk, aki ott intézte a dolgokat és utasításokat adott. Rájöttem, hogy ez rendszeresen járt Kispestre a honvéd meccsekre. És akkor kiderült, hogy bejelentették valakik. Na most talált ki, hát én sem találtam ki, hát fogalmam nem volt, hogy ki lehetett az, aki jelentette a Honvédelmi Minisztérium felé, hogy nálam a lakásban egy fegyverarzenál van. És ahogy soha többet nem került napirendre ez a téma. Én mindig is úgy éreztem, hogy eltántoríthatatlan volt a hazaszeretettől, és neki ez mindenek fölött állt. Ugye külföldre is lehetősége volt
kijutni, illetve szerződést, egy elég komoly szerződést kapott, de a honvágy miatt nem bírt külföldön élni soha. Tehát, hogy ennyire kötődik az országhoz. Az Emil, az Ösztreicher Emil hívott fel november valamikor 20-a körül, és mondja Bécsből, és mondja nekem, hogy nem lenne-e kedvem kimenni utánuk. Hát én akkor Tatabánya játékos voltam, tehát semmi hivatalos kapcsolatom a Honvéddal nem volt. Mert hogy a Faragó és a Garambölgyi, a két kapus megsérült, mind a kettő is ott állnak kapus nélkül. Hát mondtam, Emil, a jó Isten áldja meg, mikor vársz tőlem választ erre? Hát ezt nem egy olyan egyszerű dolog, hogy felülök a vonatra és átmegyek. Minden elő lesz készítve. Ne foglalkozzál az utazással. Ha azt mondod, hogy igen, jössz, akkor a családdal együtt jöhetsz. És akkor mondta, hát ez egy jó kis kaland lesz. Ez a dél-amerikai lehetőség, ez valamikor karácsony és új év között derült ki. Akkor kaptuk az első jelzést, hogy a csapatot meghívnák január vége felé egy 4 hetes túrára, ami 15 mérkőzésből állna, hogy hát persze, hogy igent mondtunk. Nálam ebben az esetben, ugye, amikor a Flamengóval megállapodtunk, nem az anyagiak játszottak szerepet. Én abból a gondolatból indultam ki, hogy azért lenne jó ide szerződni a Flamengóhoz, mert jó messze van Magyarország, és innen borzasztó nehéz hazamenni. Tehát akadályoztatva lennék a hazamenet. Én tudtam, hogy nekem csak, tudod, amikor láttam a Krisztus szobrot Rióban, nekem a Gellért szobor jutott az eszembe. Hazajött ebbe az országba, mert ő is magyar, a gyerekei is magyarok, és mi csak itt tudunk élni. És annyira szeretném, hogyha ezt ő elhinné és bizonyossággal tudná, hogy az egyik legszebb dolog volt, amit tett az életében, hogy visszajött ebbe az országba. A Csillai világbajnokság előtt én kértem meghallgatási lehetőséget a Tatabánya elnökségétől, és leültünk, és elmondtam, hogy most már ez a 7. év, hogy én itt vagyok. A családom Pesten él. Számomra borzasztó megterhelő, hogy kedden reggel lejövök, és vasárnap este megyek haza. Tehát mindössze, ha jól jön ki a dolog, akkor egy napot tudok otthon tölteni. És a Tatabánya vezetése tényleg abszolút úri módon, vita nélkül és azonnal hozzájárultak, hogy feltétel nélkül elmehetek. Csak mondjam meg, hogy hova szeretnék menni. És hát akkor én már a Fradival ilyen nem hivatalos kapcsolatban voltam, hogy nem lenne kedvem, a Fradinak nem volt kapusa, nem lenne kedvem, és ez úgy, tudod, az emberben dolgozik. És mondtam, hogy hát a Ferencváros. És mentünk Chilébe, a világbajnokságra. És én eldöntöttem magamban, hogy úgy jövök majd vissza haza, hogy már nem Tatabányára, hanem Pestre megyek játszani. Egy sokkal többre hivatott csapat ment ki Chilébe, fiatal, telefiatal tehetségekkel, ami óriási csalódásba torkolott, mert
mert a csehszlovákoktól kikaptunk 1-0-ra. Úgy, hogy a Latüsev vezette a mérkőzést, aki halálra csalta ezt a találkozót ellenünk. Van ennek a mérkőzésnek egy utójátéka. Megvacsoráztunk. A vacsora után odajött hozzám a Barcs Sanyi bácsi, aki az MLSZ elnöke volt, és átadott egy lezárt borítékot. És olyan ösztönösen először zsebre tettem, hát na, így csak nem fogom kibontani. Nem tudom megmagyarázni, hogy mi késztetett arra, hogy csak elővettem, és ott az asztalnál kibontottam a borítékot. Rövid volt a levél. Értesítjük, hogy az OTS elnökség és a Magyar Labdarúgó Szövetség nem járul hozzá a fővárosban történő átigazolásához. Két ember írta alá, az egyik a Kutasót, a másik a Barcs Sándor. Tehát ő tudta, hogy nekem mit ad át, de hát nem tudta megvárni a másnap reggelt, mert ez olyan nagy bunkó volt számomra. Ugye egy elvesztett mérkőzés után már abstart olyan csalódottak voltunk, én magam legalábbis, és akkor jön ez a levél. Elolvastam, felálltam, elnézést kértem és bejelentettem, hogy ebben a pillanatban befejeztem a labdarúgást. Ezt a bejelentésemet nagyon megbántam. Az élet úgy hozta, hogy Jussi első válogatott mérkőzését közvetíthettem, ezután minden mérkőzésen ott voltam, mint Jussi védett, és az utolsó, a búcsú mérkőzés is, a rádió mikrofonja mellett talált a Népstadionban, Jugoszlávia ellen 1962-ben, amikor mindössze 5 percet védett, ez volt a búcsú mérkőzés, megsírattuk mind a ketten. Gyuszit odakértem a mikrofon elé búcsú szavakra, és én is elérzékenyültem, akárcsak kövisen egy nagy korszak, egy nagy kapus, élete, pályafutása itt csúcsosodott ki, itt fejeződött be. Oly sok örömet szerzett az a csapat ennek a népnek. A határon belül és határon kívül, tehát nyugodtan mondhatom, hogy közel 15 millió magyarnak. Ugye, hogy kialakult már az elején, hogy nem a csapat nyert, hanem mi nyertünk. És ez úgy jellemezte az emberek viszonyát ehhez a játékhoz, mert nem volt más az országban, csak keserűség. Ez jelentett örömöt, elfoglaltságot, jó programot. Vannak kimondatlan, meg iratlan törvényei a sportnak, hogy amikor az ember kimegy a pályára, akkor nem ő tiszteli meg a közönséget, akik a lelátón vannak, hanem ez fordítva, a közönség tiszteli meg őt, hogy kimegy és kíváncsi, hogy mit csinált hétközben ahhoz, hogy vasárnap szórakoztatni tudja a közönséget. Van ezeknek az éveknek, amit az ember a sportban versenyszerűen, magas szinten eltölt, egy olyan hatása, amely nagy mértékben befolyásolja az ember természetét, magatartását, és van egy nagyon lényeges dolog, a viszonyát a világhoz. Az életemet fentről Jóisten irányította, mert a legnehezebb pillanatokban is mindig talált valami
megoldást, amivel elkerülhettem olyan eseményeket, amelyekben már nem voltak reményeim a megoldásra. Ez végigkísérte az életemet, már egészen kisgyerekkorom óta. Azóta, amióta leestem a vonatról Nyorogon, és nem a kerekek alá, hanem a kerekek mellé estem. Szóval ott kezdődött a csoda.